everything in Krishna's service? De hogyha minden kapcsolatban van Krishnával, akkor hogyan fog használni minden Krishna szolgálatában? See, and this is the difference between Srila Prabhupada and others, his God brothers. Ez a különbség Srila Prabhupada és az Isten testvérei között. Srila Prabhupada, by his preaching, established this worldwide movement. Srila Prabhupada prédikálásával megalapította ezt a világszervezetet, which uses video cameras and computers and gigantic printing presses. Amelyik videokamerákat és számítógépeket és nagy nyomdákat használ. This movement keeps up with the world. És ez a mozgalom próbál lépést tartani a világgal. Because our vision, by the grace of Srila Prabhupada, is that everything comes from Krishna. Mert a mi látásmódunk Srila Prabhupada kegyéből az, hogy minden Krishnától jön. All the latest technology comes from Krishna. Az összes legújabb technológia az Krishnától jön. And the purpose of this movement is Sankirtan. És ennek a mozgalomnak a célja a Sankirtan. Maha Sankirtan, actually, which means worldwide Sankirtan. Maha Sankirtan az azt jelenti, hogy világméretű Sankirtan. Not just in-house Nem csak kirtan egy házon belül csinálni kirtan, or neighborhood Sankirtan, city-wide Sankirtan, vagy egy városon belül Sankirtanozni, but worldwide Maha Sankirtan. hanem az egész világon. So how to reach the whole world? Hogyan érjük el az egész világot? We see in this age there is Asura Sankirtan going on. Látjuk el, hogy ebben a korban zajlik az Asura Sankirtan. Srila Prabhupada said the difference between devotee and non-devotee Srila Prabhupada azt mondta, hogy a bakta és abakta között a különbség is the devotee glorifies Krishna az, hogy a bakta Krishna dicsőíti, and the non-devotee glorifies some great materialistic person. és az abakta az pedig nagy materialisztikus személyeket dicsőít. So they have made such a big arrangement for Asura Sankirtan. Olyan nagy elrendezést tesznek az Asura Sankirtan érdekében. The Kirtan just means to glorify. Kirtan csak azt jelenti, hogy dicsőíteni. Sankirtan means all together. Sankirtan azt jelenti, hogy mindenki együtt. And Asura means demon. És Asura azt jelenti, hogy démon. So they're making big arrangements for glorifying pop stars and Hollywood actors and politicians. Nagy elrendezést tesznek, hogy a zenészeket és a hollywoodi színészeket és a politikusokat dicsőítsék. To spread the gossip of how such persons are having illicit sex and what kind of meat they're eating and what kind of wine they like to drink. És hogy terjesszék a pletykákat arról, hogy ezek a személyek kivel élnek tiltott nem életet, vagy milyen fajta húst tesznek, milyen bort isznak. And how they're wasting their life. Hogyan pazarolják az életüket. All these satellites you see in the outer space bouncing the signals, television signals around the world. Mint a műholdadók, amik ott vannak kint az űrben, és akkor azok is küldik ezeket a televíziós jeleket. Big bombastic arrangement for communication. Hatalmas elrendezés a kommunikáció érdekében. Because this is the Yuga Dharma. Mert ez a Yuga Dharma. This is the Yuga Dharma. This is what everyone is doing. Mindenki ezt csinálja. This is the main thing. Ez a fő dolog. All success in this age depends on getting your message out. This is advertising. Minden siker ebben a korban azon függ, hogy az üzenetedet át tudod-e adni, hogyan hirdetsz valamit. This is communication. Ez a kommunikáció. This is broadcasting. Ez a műsorszórás. This is publication. A nyomtatás. You see? So everything depends on that. Business, all the other activities, their primary means of success is this, kirtan. Az összes üzlet is ezen függ, és ezért mindenkinek a sikere ezen függ, a kirtanon. So the difference between them and us is that our subject matter, what that we want to broadcast, is Krishna. A különbség köztük és köztünk az, hogy a téma, amit mi szeretnénk terjeszteni, az Krishna. So how will we do that? Hogyan fogjuk ezt megtenni? If we have no realization. Hogyha nincs megvalósításunk. You see? Then
Then the temple just becomes a place, like Prabhupada said, he used this term joint mess, which just means like in a military camp. They have one big hall where they serve the meals, and everyone goes there and eats. És Prabhupada ezt a kifejezést használta, hogy ez ilyen közös tartózkodási hely lesz csak a templom, mint ahogy a katonaságnál is van egy hely, ahol mindenki oda megy és akkor ott esznek. So in some ashrams, that's the success. Némelyik ashramban ez a siker. That today we served khichdi, and all the devotees could fill their bellies. Ma kitrit osztottunk, és minden bakta meg tudta tölteni a gyomrát. And then they all go, Gaur Haribol! És akkor így kiabálnak, hogy Gaur Haribol. All glories to Lord Gauranga. We ate today. Az Úr Gaurangának, hogy ma ettünk. We all had nice khichdi. Szép kitri volt. Wow. But Srila Prabhupada's vision was to overtake the demons who are propagating their nonsense by all kinds of modern technological devices. De Srila Prabhupának a víziója az volt, hogy felül kell múlni ezeket a démonokat, akik mindenféle modern technológiai vívmányokkal hirdetik a dolgaikat. So this requires realization, deep understanding of Krishna, and also an understanding of the psychology of the people, how to create an interest in them, to know about Krishna, and how to reach them. Ehhez szükséges a megvalósítás, hogy mélyen megértsük Krishnát, és aztán megértsük, hogy hogyan tudjuk átadni nekik. So Prabhupada used to say, tax your brain. Prabhupada azt mondta, hogy próbáljátok használni az agyatokat. That was his order, tax your brain. Ez volt az to push on this movement. Hogy használjátok az agyatokat, hogyan fogjátok nyomni ezt a mozgalmat. So these materialistic people, what are their interests? Ezek a materialista személyek, mi az ő érdeklődésük? Eating, sleeping, mating, defending. Evés, alvás, pázás, védekezés. You see? And they like to hear about, as I told you, famous people. És ahogy mondtam, szeretnek hallani híres emberekről. When I was in India, mikor Indiában voltam, I happened to see a newspaper report, photo report. Láttam egy újság hirdetést. Of two Indian movie actresses. Két indiai színésznőről szólt a cikk. Who were meeting at a restaurant. Akik egy étteremben találkoztak. And so there was a series of photos, and you see them meeting, they embrace, and then they sit down at the table. Volt egy fénykép, hogy átölelik egymást, leülnek az asztalnál. And you see them smiling at each other, joking, laughing. Mosolyognak egymásra és tréfálkoznak, nevetnek. And then the waiter comes with the wine. Utána jön a pincér a and they are holding their glasses. Ott tartják a poharukat. And drinking and smiling. Isznak és mosolyognak. And then the waiter brings some abominable thing. I don't know what it was, but it looked horrible in the photograph. Utána a pincér hoz valami gusztustalan dolgot, nem tudom mi volt, de szörnyen nézett. Some fleshy lump put in front of them. Valami hús dolgot. And these two women were like and then they were so there was this series of photographs. It was very amusing. És akkor volt egy ilyen fényképsorozat, nagyon szórakoztató volt. And I was thinking, but that's what the karmis are interested in. És akkor gondoltam, hogy tényleg ez érdekli a karmikat. How two beautiful women are breaking the regulative principle. So very nice. Két szép nő hogyan töri meg a szabályozásokat. Now Krishna, consider Krishna. Most gondoljunk Krishnára. Consider in India some of the main places where Krishna is worshipped. Vannak Indiában a főhelyek, ahol Krishnát imádják. Let's start with Jagannath Puri. Kezdjük Jagannath Purival. So what is Lord Jagannath doing all day? Mit csinál az Úr Jagannath egész nap? He's eating. Eszik. Chapan Bhog, 54 times a day. 54-szer eszik egy nap. Huge, huge, huge.
Feasts are brought before him 54 times. Hatalmas lakomát tesznek oda elé 54-szer egy nap. Then the remnants are always being distributed. És akkor mindig kiosztják a maradékot. So, yes, Krishna, he eats more than anyone. Krishna is eszik, ő többet eszik, mint bárki más. Every day, 54 meals a day. 54-szer eszik minden nap. So, karmis like to know about how great persons eat. Karmik szeretnék tudni, hogy nagy személyek hogy esznek. So who's greater than Krishna? Ki az, aki nagyobb Krishna? And who eats more than Krishna? Ki eszik többet, mint Krishna? And who eats better than Krishna? Ki eszik finomabbat, mint Krishna? So here's the subject matter for them. És akkor itt van egy téma nekik. And then you go down that eastern side of India, down south, till you come to Sri Rangam. És India keleti részén lemész délre, még Sri Rangamba érsz. And there, at Rangakshetra, Lord Ranganath, he's sleeping all the time. He's just laying there on Shesh, and Lakshmiji is massaging his feet. Ott pedig az úr Ranganath mindig alszik, egész nap alszik. Sésen fekszik, és Lakshmiji pedig masszírozza a lótuszlábát. So who can sleep more than God? Ki tud többet, mint Isten? He sleeps eternally. Örökké alszik. As Lord Vishnu, Mint az úr Vishnu. Mahavishnu. Then you go up the western side of India till you come to Dwarka. És akkor felmész Indiának a nyugati részén, amíg eljut Dwarakába. And what is there Krishna doing all the time? És mit csinál ott Krishna? Defending. Ott pedig védekezik. Constantly. His Dwarka means fortress. Mert Dwaraka az egy vár, erőd. Then you go from there to the northern middle point of India to Vrindavan. És akkor pedig északi középső pontjában mész Indiának, Vrindavandamba. And there Krishna is eternally engaged in the fourth activity. És akkor Krishna a negyedik tevékenységet végzi. Eating, sleeping, defending, and the last one. Evés, védekezés, alvás, és a negyedik. So, this is subject matter. Itt vannak ezek a témák. This is what they like to hear about. Az emberek erről szeretnek hallani. So we have this in the best, most opulent, purest form. És akkor itt vannak ezek a dolgok a legjobb, legpompásabb és legtisztább formában. The original eating, sleeping, mating, defending of God Himself. Istennek az eredeti evése, alvása, védekezése és párzása. So the subject matter should capture their interest more than any other subject matter. És ez a téma sokkal jobban kell, hogy érdekelje az embereket, mint bármi más. But we have to know how to create that interest. We have to know how to introduce this to them, this subject matter. De kell tudnunk, hogy hogyan teremtsünk érdeklődést, és hogyan mutassuk ezt a témát be. So this all requires vichar, deep consideration. Ez egy mély megfontolást, vicsárt igényel. And as you will see in this section of Chaitanya Charitamrita, how this vichar of Lord Chaitanya led to his ecstasy. És akkor itt fogjuk látni a Chaitanya Charitamritának ennek a részében, hogy az Úr Chaitanyának ez a vicsára, ez hogyan okoz extázist. Because the subject matter is again Krishna. Mert a téma megint csak Krishna. And as we realize Krishna more and more, then because Krishna is Akila Rasamrita Murti, the form of complete rasa or bliss, then we also become more and more blissful. És amikor mi megvalósítjuk ezt, azért, mert Krishna Akila Rasamrita Murti, az azt jelenti, hogy a örömnek, vagy a gyönyörnek a teljes, tökéletes formája, akkor mi is ezt fogjuk tapasztalni. And that's another great difference between Krishna consciousness and other types of intellectualism. És ez is egy nagy különbség a Krishna tudat és másfajta intellektualizmus között. That other is called shushka jnana. It is dry knowledge. Másikat úgy hívják, hogy shushka jnana, vagy száraz tudás. And how much ecstasy are you going to get from worms? Mennyi extázist tapasztalt a földi giliszta tanulmányozásával? Professor Kovacs
you know, he'll not be such a happy person. Cannot be. Kovács professzor nem lehet annyira boldog személy. You study anything, any material subject matter. There'll be some kind of excitement in the beginning, but after a while, it just becomes dull, stereotyped. Bármilyen témát tanulmányozol, lesz valamennyi izgalom az elején, de aztán később unalmassá válik. And the only thing in the end is simply pride. I am big Professor Kovacs. I know more about worms than anyone else. És akkor a végeredmény az csak büszkeség, hogy én vagyok a nagy Kovács professzor, én mindenki másnál többet tudok a földi gilisztákról. This is not good. Ez nem jó. This means he is gripped by a hamkara. He is under the control of material nature. Ez azt jelenti, hogy őt befolyásolja az ahankára, az anyagi természetnek az irányítása. He's not only in Maya, but he's by being very puffed up, he's made it very difficult for himself to get out of Maya. Nem csak májában van, hanem azáltal, hogy nagyon büszke, azáltal nagyon megnehezíti, hogy kikerüljön belőle. And because of no higher happiness, despite all of his learning, he is forced. He's forced by material nature to engage in all kinds of low and nasty kinds of sense gratification. És azért, mert ő is boldogságot akar, ezért mindenféle alantas érzékkielégítésben foglalja a magát. So this Krishna consciousness is the path of joyful knowledge. Ez a Krishna tudat az örömteli tudásnak az útja. Truly joyful knowledge. Igazán örömteli tudás. Some weeks ago I had a kind of discussion before some philosophy students with one university instructor in Holland. Néhány héttel ezelőtt egy beszélgetésen vettem részt egy egyetemi oktatóval, néhány filozófia tanuló előtt, vagy hallgató előtt. This was in the city of Amsterdam, at Amsterdam University. Az Amsterdami Egyetemen volt ez. And so this professor, his field of expertise was the writings of Friedrich Nietzsche, the German existentialist philosopher. És ennek a professzornak a szakterülete az Nietzsche-nek az írásai voltak. So, it was very, very ironical, the whole thing. There was so much irony in it. One thing was that, you see, Nietzsche, one of his famous books that he wrote is entitled The Joyful Knowledge. Nietzsche-nek az egyik híres könyve, amit írt, az az örömteli tudás volt. But this professor was explaining how Nietzsche is a philosopher of tragedy. És az a professzor ezt pedig azt magyarázta, hogy Nietzsche ő a tragédiának a filozófusa. He's saying that the world is actually chaotic. Mert ő azt mondta, hogy a világ az igazából kaotikus. It makes no sense. Nincs semmi értelme. So we should look for no sense in the world. Ezért nem is érdemes keresni az értelmét. We should expect everything to be crazy. We should expect all of our plans to be wrecked. És ezért arra kell számítanunk, hogy mindenki őrült, és minden tervünk dugálba dől. The only thing we can do is be strong. Az egyetlen dolog, amit tudunk csinálni, hogy mégis erősek vagyunk. This was Nietzsche's philosophy. Ez volt Nietzsche filozófiája. You see, so and his end of his life was tragic. He became mad. The last 10 years of life he was crazy. És az életének a vége is tragédiába torkollott, mert megőrült, utolsó 10 évében őrült volt. So I was thinking of these things as this man was making his presentation. Ezekre a dolgokra gondoltam, amikor ez az ember az előadását mondta el. Of course, I couldn't speak everything because it would have been too radical. Persze nem lehetett mindent kimondani, mert ez túl radikális lett volna. In these public programs, you have to be nice. Kedvesnek kell lenned az ilyen nyilvános vitákon. But it was so absurd. De annyira el volt merülve. You see, this professor, he's preaching all this philosophy from a madman.
a man who went crazy. Ez a professzor ez így lelkesen prédikált egy őrültnek a filozófiáját. So after his talk, I thought the best thing for me to do is just to ask this professor some questions, just to kind of show the students that what he says is crazy. És amikor befejezte a beszédét, akkor úgy gondoltam, hogy a legjobb, hogyha néhány kérdést felteszek neki, ami be fogja bizonyítani a diákoknak, hogy ez őrültség. So I said, Professor, you said that the world is chaos and actually makes no sense. És mondtam, hogy professzor, ön azt mondta, hogy a világ az káoszból áll, és ezért nincs semmi értelme. But you see, we find ourselves here in the University of Amsterdam in this particular room. De mi itt találjuk magunkat az Amsterdami Egyetemen ebben a bizonyos szobában. There are these philosophy students here. Itt vannak ezek a filozófus hallgatók. And you and I are here. Ön és én is itt vagyunk. And we're talking. És beszélünk. We're using language. Nyelvet beszélünk. You're using language. Ön is egy nyelvet használ. When I said that, he could see what was coming. He said, I'm sorry. Ön már látta, hogy most ebből mi fog kijönni, és mondta, hogy elnézést. Because I said language makes sense. És mondtam, hogy hát a nyelvnek van értelme. So you're using language which makes sense to tell these students that there is no sense. Ön egy nyelvet használ, aminek van értelme arra, hogy azt mondja a diákoknak, hogy igazából semminek sincs értelme. We're in this room, which is, a specific place, has a specific form, and you're saying everything is really chaos. Itt vagyunk ebben a szobában, ami egy különleges hely és megfelelő formája van, és ő meg azt mondja, hogy minden káosz. So could you explain, Professor, what this really means? El tudnám magyarázni, professzor úr, hogy ez mit is jelent? Are we actually here? Tényleg itt vagyunk? Are we actually in Amsterdam University discussing philosophy? Tényleg az Amsterdami Egyetemen vagyunk és filozófiáról beszélünk? Or is this just all an illusion, a dream that we're having? Vagy ez egész csak egy illúzió, egy álom, amiben vagyunk? And he said, I don't know. És ő azt mondta, hogy nem tudom. So I didn't say it, but for those who had some brain, they could see what is the use of this so-called philosophy. Nem én mondtam ki, de azok, akiknek volt intelligencia, azok megértették, hogy akkor mi értelme van ennek az úgynevezett filozófiának. Yes, so anyway, my point is that Nietzsche and his followers, they may claim that this is the joyful knowledge. Szóval a lényeg az, hogy Nietzsche és a követői állíthatják azt, hogy ez az örömteli tudás. But it is actually the crazy knowledge. De igazából az az őrült tudás. It is not happy at all, it is just mad. Egyáltalán nem boldog, ez csak őrület. And if Nietzsche is an acharya, ha Nietzsche ő egy ácsárja, and he ended up as a madman, that means anyone who followed him will also become crazy. És ő megőrült, akkor azok, akik követik, valószínűleg ők is bolondok lesznek. So we have the real joyful knowledge. Mi rendelkezünk a valódi örömteli tudással. And of course we also want to become crazy in the end. Persze mi is szeretnénk megőrülni a végén. But divine madness and love of Godhead. De mi az isteni őrületet akarjuk elérni az Isten szeretetben. This is Chaitanya Mahaprabhu, Divyonmada, divine madness. Chaitanya Mahaprabhu az isteni őrület. And Srila Prabhupada used to say, you should aspire to become crazy for Krishna. Srila Prabhupada ezt mondta, hogy arra kell várnunk, hogy megőrüljünk Krishnáért. But to reach that point, we have to apply our intelligence. This again, like everything, this transcendental madness is totally different from the material madness, which is just a manifestation of the mode of ignorance. De használni kell az intelligenciánkat, hogyha ezt a pontot el akarjuk érni, mert a transzcendentális őrület az teljesen más, mint az anyagi őrület, ami a tudatlanság kötöréből származik. So I will stop here. Itt meg fogok állni. Thank you very much for kindly hearing these explanations. Köszönöm szépen, hogy meghallgattátok ezeket a magyarázatokat. If you have one or two questions, you can take time.
Ha van egy vagy két kérdés, akkor azt megválaszolom. Yeah? So you said that we have this aha experience which can come through the devotees or the super soul. So is there anything we can do to help that it happens? Yes, well that was what my class was about. Igen, What you persze, should erre do. szólt a lecke, hogy mit kell csinálni. And what you do is you have to apply your own consciousness. És hogy mit csinálsz, az, hogy használod a tudatodat. Mm. Yes, we have Guru Shastra Sadhu. We have a Sangha, Association of Devotees. Ott van a Guru Shastra Sadhu és a Bakták Társulása. So put your mind into this. És használd az elméletet. Just don't just be here in body only. Ne csak testben legyél itt. You see? Then you're not really here Akkor nem vagy igazán itt. because you're not your body. Mert nem vagy ez a test. So you have to be really here Igazán itt kell lenned. in the Association of Devotees. Bakták Társaságában. This is conscious. This means be conscious. Ez azt jelenti, hogy legyél tudatos. And try to, by the means of Bhakti Yoga, try to connect with the Lord in the heart. És próbálj a Bhakti Yoga elvei által kapcsolatba kerülni a szívben levő Úrral. It's not something so mysterious. The essence is always remembering Krishna, never forgetting him. Ez nem egy olyan rejtélyes dolog, hanem a lényeg az, hogy mindig emlékezzünk Krishnára, és soha ne felejtsük el. So we have to do that, practice that in everything we do. Ezt kell tennünk, ezt kell gyakorolni mindenben, amit csinálunk. Like Srila Prabhupada gave this nice example. Srila Prabhupada persze szép példa. That Krishna in Gita says, I'm the taste of water. Krishna a Gitában azt mondja, hogy én a víz íze vagyok. So how many times a day you drink water? Hányszor iszol vizet egy nap? So when you drink water, you should think that this is the taste of Krishna. Amikor vizet iszol, akkor kell gondolni, hogy ez Krishnának az íze. Prabhupada even said, you can speculate. Normally we don't, we say no speculation. But this is, Prabhupada distinguished between what he called mental speculation and philosophical speculation. Prabhupada azt mondta, hogy még spekulálhatsz is, persze általában nem szoktunk, de ő különbséget tett a között, hogy mi a mentális spekuláció és a filozófiai spekuláció. So mental speculation means just thinking any stupid thing that comes into your mind. Elmebeli spekuláció azt jelenti, hogy mindenféle ostobaságot gondolni. But philosophical speculation means along the lines of Shastra. De a filozófiai spekuláció az azt jelenti, hogy a Shastra irányelvei szerint. And so Krishna says, I'm the taste of water. Krishna azt mondja, én vagyok a víz íze. So every day, so many times a day you're tasting water. Minden nap olyan sokszor iszunk vizet. So you should think, how is this Krishna? Akkor kell gondolkoznod, hogy This is lehet ez a Krishna. kind of speculation. Ez egyfajta spekuláció. How is this Krishna? Ez hogy Krishna? But the point is, by thinking in that way, you will be remembering Krishna. De hogyha így gondolkodsz, akkor emlékezni fogsz Krishnára. And remembering him with some eagerness to know more about him. That's the point. És hogyha azzal a vággyal csinálod ezt, hogy többet tudjál róla. Because that's real remembering of Krishna, with eagerness. Ez a valódi emlékezés Krishnára, amikor mohók vagyunk rá. You know, not just like we may be told that oh, today is the Rasa Yatra day or something, a particular day when Krishna, some pastime of Krishna begins. Nem csak, hogy elmondják nekünk, hogy ez most a Rasa Yatra nap, vagy az a nap, amikor Krishnának bizonyos keftelés elkezdődik. And then we go, okay. Jó, rendben. You see, well, thank you. There should be eagerness. Hanem lelkesnek kell lenni. We should be thrilled.
akkor izgalomba kell jönni. So this is the way to cultivate that eagerness. Is when you drink water, you think about, how is this the taste of Krishna? What És does akkor that mean? így kultiváljuk ezt, hogy amikor isszuk a vizet, akkor azon gondolkodunk, hogy ez hogyan, ez az íz, ez hogyan Krishna, és ez mit jelent ez. By thinking like that, you're actually calling to Paramatma, please, give me this knowledge. És ha így gondolkodsz, akkor kéred a Paramatmát, hogy nyilvánítsa meg ezt a tudást. You see? So it just means that here, on the side of your head, you have a switch, on, off. A fejnek az oldalán van egy kapcsoló, be-ki. You just make sure that it's on. Akkor biztosítani kell, hogy be van kapcsolva. The mind should be engaged. Az elmét le kell foglalni. It means the mind has to be turned on, first of all. Először be kell kapcsolni. Should not be empty inside. Nem szabad üresnek lenni belül. Okay? Any other questions? Valami más kérdés? Hallottuk, hogy gondolkoznunk kell azokon a dolgokon, amit hallunk, de olyan dolgokon tudunk gondolkozni, amiről van tapasztalat. De van néhány olyan területe a védikus tudásnak, hogy nincs róla tapasztalatunk, hogy ezekről hogy tudunk gondolkozni. You said that we should think about the things that we hear, but usually we can think about things that we have some experience of, about or contact with it. But there are some areas of Vedic knowledge about which we don't have any experience, so how can we think about it? Yes, some things are achintya in the sense of, well, everything is achintya, but some things really are achintya. Inconceivable. Minden dolog egy bizonyos értelemben véve acsintja, de vannak olyan dolgok, amik igazából acsintják. See, actually the way what I just said, that's really the point. Ahogy az előbb mondtam, ez a lényeg a dolognak. Because everything is achintya. Mert minden acsintja. This is the achintya shakti of the Lord. Ez az Úr acsintja saktia. And like we talk about the scientists, De hogy tudósokról beszéltünk. so the more they study seemingly insignificant things, Minél jobban tanulmányoznak látszólag jelentéktelen dolgokat, the more amazed they become. annál jobban megdöbbennek. And everything is so complex. Minden annyira összetett. One atom they don't understand. Egy atomot sem értenek meg. One cell from the body, skin cell or any kind of cell, that is more complicated than they are able to follow. Egy sejtet a testből, még az is sokkal bonyolultabb, mint amit meg tudnak érteni. So everything that is happening in our life at every moment is actually achintya, inconceivable. Minden, ami történik az életünkben minden pillanatban, az igazából acsintja vagy felfoghatatlan. But we do have a conception by which we work in this world. De van egy megértésünk, ami alapján dolgozunk ebben a világban. You see, there's two terms like we find in Narada Bhakti Sutra and other scriptures, Vyavaharika and Paramartika. A Narada Bhakti Sutrában és más írásokban van ez a két kifejezés használva. So Vyavaharika means conventional reality. A Vyavaharika azt jelenti, hogy hétköznapi valóság. Another way of saying this is Samvriti Satya, Hogy ez a másik kifejezés Samvriti Satya. which means the truth that we all agree on. Az igazság, amivel mindannyian egyetértünk. You see? So we all agree that we're here in this room together. Mindannyian egyetértünk abban, hogy itt vagyunk ebben a szobában együtt. We all agree on who we are, how to address one another. Mindannyian egyetértünk abban, hogy kik vagyunk, hogy szólítsuk a másikat. We all agree that we have different duties that we have to execute. És mindannyian egyetértünk, hogy vannak különböző kötelességeink, amiket végre kell hajtani. So in this way life goes on. Így zajlik az élet. And then, you see, we may think that we know what's going on because of this, because of this common agreement. Azt gondolhatjuk, hogy tudjuk, hogy mi történik emiatt a közös egyetértés miatt. But we should understand that this is only
vyavaharika. This is just conventional or relative understanding. De meg kell értenünk, hogy ez vyavaharika, ez csak közhelyszerű vagy relatív megértés. Actually, behind this is Krishna. Emögött van Krishna. Paramartika, the supreme meaning. Artha means value, artha means meaning. So the supreme meaning of things is Krishna. Minden dolognak a legfelsőbb jelentése az Krishna. He is the supreme meaning of everything. Mindennek a legfelsőbb jelentése. Even this piece of paper. Még ennek a papírdarabnak is. You see, we look at this and just a piece of paper. Nézzük, hogy ez csak egy darab papír. But the supreme meaning, the supreme origin and purpose of this is only Krishna knows. De ennek a legfelsőbb célja és eredete és forrása az Krishna, az csak Krishna tudja. Krishna is achintya, És Krishna acsintja, inconceivable. felfoghatatlan. Even if Krishna reveals himself and you're seeing him, he's still achintya. Még ha Krishna ki is nyilvánítja magát és látod őt, akkor is acsintja. That was Brahma's that Brahma understood. Így értette meg Brahma. He had been seeing Krishna as cowherd boy and wondering, is this really God? Ő látta Krishnát, mint egy tehénpásztorfiút, és csodálkozott. Ez lenne Isten? Because he looks like just an ordinary cowherd boy. Mert csak úgy néz ki, mint egy közönséges He's tehénpásztor. not doing anything very wonderful. Semmi különlegeset nem csinál. Just going out with his friends, herding the cows. Csak kimegy a barátaival, legelteti a teheneket. This is ordinary. Ez hétköznapi. So then he made his scientific test. A tudományos kísérletet végzett. The pastime of stealing away the calves and the cowherd boyfriends of Krishna. Mikor elrabolta a borjakat és a tehénpásztorfiúkat. So in the end, when he understood that Krishna is the origin of everything, when he saw coming from the body of this little blue cowherd boy, he saw so many Narayan forms, Vishnu forms emanating from him. Amikor látta, hogy ennek a kis tehénpásztorfiúnak a testéből olyan sok Narayan Vishnu forma árad ki. And for Brahma, Lord Narayan is God. Brahma számára az Úr Narayan Isten. And he saw thousands of Narayans coming out of the body of Krishna. És látta, hogy sok ezer Narayan jön ki Krishna testéből. So then all he could do was just fall, pay his dandavats. And he recited these prayers, and the first statement of his prayers is that others may say they know something about you, Krishna, but I have to admit I don't know anything about you. És akkor minden, amit tudott tenni, az, hogy leborult előtte és elkezdett imádkozni, és akkor a nyitó imádon azt mondja, hogy mások azt mondhatják, ó Krishna, hogy ismernek téged, de én részemről azt mondom, hogy egyáltalán nem tudok rólad semmit. So that is paramartika. Ez a paramartika. That is the supreme reality. Ez a legfelsőbb valóság. So yes, conventionally we have some understanding, Igen, általánosságban van valami megértésünk, but ultimately everything is inconceivable. de végső soron minden felfoghatatlan. So this you have to understand. Most meg kell érteni. Actually, this Vedic knowledge, all this knowledge of Shastra, is to get us out of this vyavaharika mentality. Igazából az egész védikus tudásnak a célja az, hogy ezt a vyavaharika mentalitást leküzdjük. Which is this conception that I do understand. Ami ez a felfogás, hogy én értem a dolgokat.